Kedves közönségünk, most a szakma egyik nagy öregje következik, de bocsánat, itt egy kis technikai malőr, annyira elkápráztattak a lányok, hogy elfelejtettem behozni a Lucky Bulls programját. Először is azért felejtettem el, mert azt mondták, hogy ők nem akarnak semmit mondani magukról, őket mindenki ismeri, ők a Lucky Bulls. Aztán meggondolták, hál' Istennek magukat, és most itt tartom a kezemben az üzeneteiket. Hát ugye tudjuk róluk, hogy a magyarországi klubok közül elsők között alakultak meg 2008-ban. A Hotel Hunorban működnek Óbudán, Békás-megyeren, ott lehet őket megtalálni. A csoport vezetője Csikné Ferenc Andrea, ugye őt úgy ismerjük a Nagy Andi, már indul is befelé a Nagy Andi vezetésével a csapat második része. 20 fős a csapat, a koreográfiát általában, illetve most ez alkalommal, Andi, közösen alkottátok meg. Igen, most ez alkalommal. Hát a csapatnak az a mottója, hogy együtt vidáman, barátságban, a következő tánccal jókedvű ízelítőt szeretnének bemutatni az Egyesületük életéből. Fogadják a műsorüket szeretettel! Much to do, but my buddy called me on the phone, said, "Oh, what's wrong with you? We're all heading off to Vegas, the city they call sin. We're driving right past your place and your ass is jumping in. But we don't give a damn if you got work or women on your mind." And I said, "Don't threaten me with a good time." Then just the other night, I was sitting at the local bar. This girl walks right on up to me and said, "What you waiting for? Well, I've been sitting right behind you, and you haven't said a thing. If you turn around, you see that I ain't got no wedding ring." She said, "We're going back to my place, and you won't need a dime." I said, "Don't threaten me with a good time. You may not think that I'm the kind to raise a lot of hell. Just give me 60 minutes of the stories I could tell. I'm working hard 5 days a week so I can pay the bills. So when the weekend rolls around, I need to get my bills. If I could sit down, put up my feet, then it'd be just fine. But don't threaten me with a good time." They were calling out for someone to come up and play along. My friend said, "Get up on that stage, boy, sing some song. You don't have to tell me twice." I said, "That's the bottom line." So don't threaten me with a